Igen. Látod, ott lehet szerintem meg lehet majd állni, de most itt régen nincs lehetett megállni. Nagyon volt az így bent végül. Most nézette meg Eirikével, hogy mi van, nézze már meg, hogy a hátam nem lyukat. Látod Eiriket, talán látja a lyukat a hátamon. Mindenek kíván! Itt eljutott ebben a mozikán. Hát uradom, más. De hány év? Hát milyen öreg, milyen öreg. Az elég azt mondta, tényleg meg azt mondta, hogy jött egy autóévet. Most hány évet akkor tisztázunk már, hány évet? Már volt 28 évet, 58 évet, hány évet megkapunk? 28 éve jár ide. Akkor hány évet? 40 évet vagy 100 évet? Azért tisztázunk már akkor 18 éves vagy 18 éves, még nem minden. Legalább 18 éves, akkor még nem vagyok. De a bíráltak is elküldték. Azért mondom, hogy a régen nem érdekel, a